Minden nemzetnek van néhány olyan étele, amelyet hát szerintem szinte minden család szokott készíteni, és nagyon szeret, főként vasárnap, amit én választottam, ez pedig a rántott sertéskaraj petrezselymes újburgonyával. Na ugye? Az szinte mindegy, hogy csontos vagy kicsontozott natúr sertéskaraj, de a sertéskaraj az fontos. Teljesen más íze van, mint egy borjúnak, és hát az van, hogy tényleg nagyon finom. A magyar családok nagy részében szerintem vasárnaponként azért hallatszik a puffogás, mert rántott sertéskarajt készítenek. Nagyon vékonyra ezt nem szoktuk kiklofolni, így a szélén elvagdossuk ezt az inasabb részt, és csak egy picit szétverjük a rostokat, de ez úgy finom, ha nem túl vékony. Ezután besózzuk. Eredetileg gyerekkoromban még az általunk kisütött sertészsírban sütöttük, és az a helyzet, hogy talán egy kicsit finomabb is, sertészsírban, saját zsírjában sütve, de ma már sokkal egyszerűbb olajban sütni, de hogyha van éppen otthon zsír, akkor abban még finomabb. Nagyon kevés nemzet használja a sertészsírt így kisütni, mondjuk egy rántott szeletet. Ez azért nálunk szerintem jellemző magyaroknál. 3 szelet fér bele, el is kezdem melegíteni az olajat. És akkor kenyérmorzsa vagy zsemlemorzsa, liszt és tojás, nem ebben a sorrendben, hanem liszt, tojás és prézli. Megsózzuk a tojást is. Van, aki higítja egy kicsit tejjel a felvert tojást. Én sokkal jobban szeretem, hogyha nincs higítva, hanem inkább jól szétverem a fehérjét, hogy olyan nagyon sok tojás ne maradjon majd a liszten. És akkor a liszt. Mindenhol legyen tojás, és hogy ne legyen vastag a panír, ezért lecsorgatom róla a fölöslegeset, és utána a zsemle vagy kenyérmorzsa. Régen kenyérmorzsával sütöttük, mert otthon sült a kenyér a kemencében, és a maradék kenyeret szárítottuk ki, és daráltuk le húsdarálón, és abba paníroztuk a húsokat. És akkor meg is van egy ilyen szép kis szelet. Nagyon fontos, hogy ne legyen füstölősen forró a zsiradék, mert akkor nem lesz ideje szépen átsülni, megpuhulni a húsnak. Tehát körülbelül olyan hőmérsékletűre melegítjük az olajat vagy zsírt, mint amikor fánkot sütünk, ott is szükséges, hogy legyen ideje átsülni a fánknak, itt is legyen ideje átsülni a húsnak. Mindjárt megmutatom, hogy mivel szoktam ellenőrizni, ha nincs hőmérő. Tehát itt a kezemen most van egy kis tojásos prézli, és egy gombócot beleejtek. És ha nem kezd azonnal égni, hanem szépen lassan feljön az olaj tetejére, akkor jó a hőmérséklete. Nagyon fontos, hogy amikor beletesszük, az első oldalát úgy sütjük, hogy közben lefedjük, és szépen még eggyel visszavesszük a hőmérsékletet, hogy szépen lassan süljön át. Majd amikor megfordítom, én már nem szoktam letakarni, hanem a másik oldalát is pirosra sütöm. Addig még ez sül, addig a többit tudjuk panírozni. Azzal tudjuk még igazán ízletessé tenni a rántott sertéskarajt, hogyha megsült a zsírban vagy olajban a rántott húsunk, akkor egy másik serpenyőben egy pillanatra forró vajban átfordítjuk. Én egy picit így rá is szoktam
tapicskolni a panírt, és aztán szép nyugodtan megsütöm a húst. Úgy kell a köretet, ebben az esetben a petrezselymes újburgonyát ütemeznünk, hogy arra kell számítanunk, hogy annak körülbelül 10-12 perc kell. Tehát amikor az utolsó adag húst sütjük, akkor kezdjük el sütni majd az újburgonyát. Tehát azt mondtam, hogy amikor az utolsó adag hús sül, akkor neki kezdünk a krumplinak, ha új krumpli. Ha öreg krumplit sütünk a rántott hús mellé, akkor bőven együtt elkezdjük készíteni a rántott hússal, mert annak sokkal több idő kell, hogy megsüljön. Az új krumpli az 10-12 perc. Azért húztam kesztyűt, mert csak ledörzsölöm a héját, és biztos mindenki nagyon jól tudja, hogy ez befogja az ember kezét, és hogy ez ne történjen meg ilyen esetre, cékla, új krumpli, zöld dió, stb. Gumikesztyűt kell húzni. Én a legegyszerűbb módszert választom, egy ilyen dörzsivel tisztítom meg, ami lejön, héj lejön, ami nem, ezzel nem foglalkozom az új krumplinál, csak legyen teljesen tiszta. Akit ez zavar, nyugodtan hámozza meg, vagy kaparja le. Egyetlen egy dologra figyeljünk, hogy ilyen helyeken, ahol látjuk, hogy bezöldült, azt vágjuk le. Azt soha ne hagyjuk a burgonyán, mert ez szolanin. Én ezt az új burgonyát olívaolaj és vaj keverékében szoktam sütni, vagy ha van kacsazsírom, akkor kacsazsírban. Ez a két variáció van. Mind a kettő nagyon ízletes, ugye az olívaolaj is és a vaj is nagyon jó ízt ad neki, és a kacsazsír is nagyon jó ízt ad neki. Két teljesen különböző karakterű petrezselymes új burgonya lesz. Melegítjük. Családi hagyomány, hogy ki milyenre vágja az új burgonyát. Én kisebb kockára fogom ezt vágni. Ha nincs ilyen egészen apró új burgonya, akkor így ekkorára vágom össze. És nyugodtan lehet folyamatosan rakni bele. Nagyon fontos, hogy le kell takarni, úgyhogy ha mindent beleraktuk, akkor azonnal tegyük rá az edényre a födőt, hogy a saját gőzében tudjon párolódni is. Az elején ne ijedjünk meg, ha leragad, mert amint lesz egy pörzsanyag rajta, akkor el tudjuk választani az edény aljától őket. Amíg ez elkészül, addig a megtisztított petrezselymet. Ebben az esetben főként a levelét összevágjuk, de nem dobjuk el ezt a petrezselyem szárat, hiszen ez nagyon jó egy zöldségragúra, egy levesbe, sok mindenre tudjuk használni, és az íze legalább olyan finom, mint a leveleké. A magyar konyhában szerencsére bőven használunk petrezselyemzöldet. Ezt fogom rászórni, amikor elzárom alatta a hőt, visszateszem a födőt, és annyi hőkezelés, untig elég lesz neki. Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.